Hát sziasztok! Eljött ez a nap is, amikor nem túl jó az idő, de mégis elmegyünk lakókocsizni egyet. És bár ugye azt ígértem, hogy az angol lakókocsival, jobban mondva ti szavaztátok meg, hogy az angol lakókocsival menjek, de sajnos az most ki van adva. Úgyhogy most ezt a Deflefset fogjuk kipróbálni. Ez ugye ugyanaz a márka, mint az enyém, ez egy német gyártású lakókocsi, és ezt fogjuk bemutatni nektek a mai napon. Úgyhogy gyertek és tartsatok velem! Jó, fék lehúzó, ezt ide rakjuk alulra. Tehát, hogyha esetleg valamiért leakadna, akkor ez a vezeték, ez fölhúzza a kéziféket és befékezi a lakókocsit. Tehát az a megoldás, mikor ilyen láncot átrakunk a vonóhorogra, az nem szabályos, mert elkezd így rángatni a láncon keresztül a lakókocsit, az pedig nem túl jó. Na. Ugye kétféle csatlakozó van, ez a régebbik típusú, ezen az autón az újabbik típusú csatlakozó van. Mutasd légy szíves, ne engem ezt mutasd. Ezen az újabbik típusú csatlakozó van, de van egy adapter, amit tudunk így használni, egyébként itt a kölcsönzőben ezt is tudnak biztosítani. Úgyhogy ez az autó automatán leteszteli a lámpákat. Na, mivel bőven van hely itt a kempingbe, leparkoltam ide az egyik ilyen kis parkoló részhez, innen tudok áramot vételezni, és mint láthatjátok, nincs olyan messze a fürdő zuhanyzó részleg, úgyhogy itt fogunk ma este tanyázni. Először, mielőtt elkezdenénk szétcsatlakoztatni, először a kereket leengedjük, hogy meg tudjuk emelni az egész lakókocsit. Itt ehhez ki kell oldani ezt a dugattyú csappantyút, vagy minek hívják ezt. Úgyhogy utána ezt erősen meg kell húzni, hogy ki ne csúszson. És utána kezdhetjük el megemelni. Jó irányba tekertem. Oké, elkezdte egy kicsit megemelni, utána szétcsatlakoztatjuk az áramot. Ez az a kis adapter, amit az előbb mutattam. Oké, ezt nem hagyjuk ki, nehogy elázzon. Ennek van egy ilyen kis tartója. Szétcsatlakoztatjuk a fékbehúzó rendszert. És olyan egyszerű. Oké. Behúzzuk a kéziféket, és most már lehet lemelni. Ahhoz pedig ezt a gombot benyomva teljesen fel kell húzni, és akkor fog szépen lejönni róla. A kézifék nagyon fontos, mert ha valami gödörben lenne, akkor meg tud ugorni az egész, és lökhárítót megüti. És akkor most szépen leemeljük. Szépen le is jött. Megemeljük annyira, hogy ne legyen rajta.
majd később pedig itt be tudjuk a vízszintet állítani. Az autóval a lakókocsi vonó szeme alól. Most már vissza tudjuk egy picit ereszteni a lakókocsit, mert van egy kis vízmérték, és nagyjából így lesz vízszintbe. Így, és most pedig általában a lakókocsiknak itt van egy ilyen kis tárolórekeszük, amiben megtaláljuk a talpaláshoz szükséges kurblit, illetve itt lehet látni, itt van a gázpalackunk, és itt tudjuk áramra csatlakoztatni a lakót, amit nem sokára elvégzünk, de előtte még letalpaljuk. Tehát van nekünk ez a kurblink, és mind a 4 sarkánál, itt szíves, gyere, vedd föl, hogy itt van egy 6 lapfejű csavar, amit csavarba le tudjuk talpalni. Ezt meg kell csinálni mind a 4 sarkánál, és stabilan álljon a kicsi. Jó, itt murvára talpaljuk, úgyhogy különösebben nem kell semmilyen fát oda rakni, hogy ne süllyedjen meg, elég stabil talaj. Most pedig bedugjuk az áramot. De itt látható, hogy kétféle csatlakozónk is van. Van egy ilyen csatlakozónk, amit itt kell bedugni. Ezt ki lehet húzni, és ugye a kis viszniét úgy kell tartani. Szépen bedugtuk, és ezt szépen így visszahajtjuk, hogy ne tudjon beázni. És általában a kempingek azért úgy vannak kiépítve, hogy mindenféle csatlakozójuk van. Tehát itt látható, hogy egyrészt le van biztosítva nekünk itt vízhatlan módon, illetve van ez a fajta dugó, ami szintén van nekünk, de van 220-as dugó is. Nekünk van ez a fajta csatlakozónk is, illetve van egy ilyen átalakító kábel, de én jobban szeretem ezt a csatlakozót használni, úgyhogy most is ezt fogjuk. Most már áram alatt van a lakókocsi, lehet benne már világítani. Gázpalackot azt mindig zárt állapotban szállítjuk, ugye ez nagyon fontos. Amikor megálltunk, akkor kinyithatjuk, és most is ezt tesszük meg, hogy legyen benne nekünk fűtés, mert azért nincsen túl jó idő. Kempingek nem szeretik, hogyha áramról fűtünk. Itt ennek a kempingnek is a szerződési feltételeiben nem engedik meg, hogy áramról fűtsünk, úgyhogy gázról fogunk fűteni, és áramot pedig világításhoz, egyéb dolgokhoz használunk. Nos, hát kiraktuk ezt a fellépőt, és menjünk is be, nézzünk körbe, illetve mindjárt be is kapcsoljuk a fűtést, mert ugyebár kint azért eléggé harmatos idő van, és kell azért a fűtés. Na most, mivel hogy kinyitottuk már a gázpalackot kívül, így a fűtésig is elmegy a gáznyomás. Hogyha nem volt használva már régen a fűtés, akkor sokáig kell nyomva tartani, hogy a gáz kinyomja a levegőt, de ez nem olyan régen volt használva, úgyhogy könnyedén be fog gyulladni. Ezen a kis kukucskálon fogjuk látni, hogyha üzemel a fűtés. Na, sikerült is begyújtani. Mikor begyullad, akkor hallani, hogy belobban a láng, és be tudjuk állítani a fokozatot, hányas fokozaton fűtsön. Most pedig gyertek, megmutatom, hogy milyen ez a lakókocsi belülről, miután a fűtést meg az áramot beüzemeltük. A következő az a hűtőgép. Ezek a hűtőszekrények nomád módban is tudnak működni, tehát tud működni 220 voltról, illetve gázról is. Be is kapcsoltam most a hűtőt, hogy elektromos módon működjön.
Illetve ugye, hogyha gázról működtetjük, akkor hasonló módon ugyanúgy ezzel a gombbal kell neki úgymond gázt adni, illetve itt a fokozat és a piezóval begyújtani. Jelenleg most nekünk áramról fog működni, úgyhogy ennek a Defresz lakókocsinak hasonlóan, mint a sajátomnak, van egy külön rekeszthető hálófülkéje, ami egy ilyen tolóajtóval itt be van riglizve a sarkába, amit először ki kell oldani. Ez ugye azért van, hogy szállításnál ne csúszkáljon az ajtó. Tehát ezt így szépen estére, akár a hűtés miatt, vagy egyszerűen csak a diszkréció miatt be lehet húzni. Úgyhogy ez egy ilyen kis okosság itt. Itt találhatunk rakodó részeket, a lámpák azok a lámpatestnél lehet bekapcsolni. Itt középen van egy kis szellőzőnk, és nézzük meg a másik oldalt, ahol itt ugye egy ilyen étkezőasztal található. Itt körülbelül olyan 4 személy tud kényelmesen étkezni, illetve maga a lakókocsi is igazából 4 személyes, tehát ott tudnak ketten, illetve ezt az étkezőt is át lehet alakítani, távoli képet kérek, át lehet alakítani ággyá, mégpedig úgy, hogy ezt az asztalt le kell süllyeszteni. Itt van egy ilyen kis süllyesztő kapcsolója, és akkor szépen lejjebb lehet helyezni, és a szivacsokat, ezeket a szivacspárnákat szépen rá lehet rakni az asztal tetejére, és akkor itt is lesz egy nagyméretű ágyunk. Ezek a lakókocsik egyébként klímával is fel vannak szerelve, tehát nyáron is kellemes hőmérsékletet lehet benne teremteni, úgyhogy nyáron is kifejezetten kellemes. Ha főzni szeretnénk, akkor felnyitjuk itt a gázégőket. Itt ennek van egy ilyen kis lapja, hogy az edényeknek a falán följövő hő ne bántsa itt a műanyag borítást, úgyhogy ezt így ki kell hajtani, ezt a lemezt, és így tudjuk használni. Illetve a másik oldalon van ez a kis rigli, ez fogja fixálni itt a mosogató fölötti részt. Ezt most nem használjuk, úgyhogy van külső világításunk, belső világítás kapcsolónk. Itt ez a kapcsoló, itt fel is van tüntetve, hogy van egy klímánk, de ugye az most ki van kapcsolva, arra nincs szükségünk, illetve itt a boiler kapcsolónk. Hogyha föl van töltve a vízzel a lakókocsi, akkor ezzel tudjuk a vizet felmelegíteni, mert hogy ez zuhanyzós, fürdős ez a lakókocsi. Értek, megmutatom. Ugye a lakókocsiban többféle zár van, ez ugye ilyen be kell nyomni, és utána lehet kinyitni. Ez ugye azért van, hogy menet közben ne tudjon itt csapkolódni. Körben zuhanyzó függöny van, tehát mikor zuhanyzik az ember, akkor itt az ajtó előtt is el kell húzni a zuhanyzó függönyt. Maga a csap az egy ilyen zuhanyzó rózsás megoldással van. Ha a boiler, illetve a víz fel van töltve, akkor tudunk melegvizet vételezni itt. Itt van a WC-nk, ez egy ilyen kemping WC, ezt ugye úgy kell használni, hogy aki még nem használt ilyen WC-t, annak megmutatom a szakszerű használatát. Bár most WC folyadék van az alsó tartályban, az föl van töltve, viszont öblítő víz nincsen, de most nem is fogunk WC-zni. Na, ugye a zuhanyzás miatt igazából be van ez fordítva ez a WC, de ezt így tudjuk használni ebbe az irányba kényelmesen, mert ugye így ebbe az irányba hát úgy nem túl kényelmes. Ugye így használjuk, és itt hátul van egy zárszelep, ez egy ilyen bűzelzáró funkcióval szolgál. Ezt itt el kell mozdítani. Ha elmozdítjuk, akkor kinyílik a WC-nknek az alja, és ilyen esetben lehet a dolgainkat intézni. Mikor elvégeztük, utána ezzel a gombbal le tudjuk öblíteni az egész WC-t.
Én egyébként javaslom azt a technikát, hogy megágyazunk WC papírral, tehát amikor kinyitottuk lent ezt a szelepet, akkor egy réteg WC papírt rakunk ide a műanyagra, és tulajdonképpen akkor hát nem csíkozzuk össze a WC-t, könnyebb lesz tisztán tartani, mert az öblítésnél papírostól együtt egy csomagként lekerül az alsó tartályba. Úgyhogy miután elvégeztük a dolgunkat, letisztítottuk a WC-t, visszazárjuk a szelepet, és lehajtjuk a WC fedőt. Úgyhogy ilyen egyszerű tulajdonképpen a dolgunkat végezni. Hát véget ért ez az egynapos kis móka, kempingmóka. Tegnap nagyon rossz idő volt, de ma ilyen barátságos időnk volt, úgyhogy a jövőben jönnek a következő lakókocsis videók, és már visszahoztuk ide a lakókocsi bérlőhelyre, ugye a lakóbérlés.hu jóvoltából vannak ezek a lakókocsik, úgyhogy ha ti is kedvet kaptok lakókocsizni, akkor keressétek meg őket bizalommal, nagyon jó árakon, nagyon jó minőségű lakókocsikat lehet kölcsönözni. A jövőben pedig jönnek a többi lakókocsik, mint például ez, vagy azok ott, majd meglátjuk, hogy melyik lesz éppen szabad, úgyhogy addig is sziasztok, legyetek jó!